Ha el szeretnéd adni az autódat, ez egy gyors talpaló, hogyan tedd fel egyszerűen eladásra a használtautó.hu-ra. Először is látogassuk meg a használt autó weboldalát, erre a Google-ön keresztül is rá tudunk keresni, így biztos jó helyen landolunk. A weboldal betöltését követően a jobb felső sarokban találhatunk egy regisztráció gombot, ha erre rákattintunk, már át is kerülünk a regisztrációs felületre, ahol meg kell adni pár adatot, konkrétan felhasználó nevet, e-mail címet, jelszót és irányítószámot. A push értesítések és a hírlevél feliratkozás nem kötelező, egyéni preferencia kérdése, hogy kérsz-e az ilyen reklámokból az e-mail címedre. Az ASF-et kötelezően el kell fogadnunk a regisztráció befejezéséhez. Sikeres regisztráció után az e-mail címünkön kapunk egy visszaigazoló levelet, amit meg kell nyitnunk. Ehhez videórészlet nem készült, mindenkinek a megadott e-mail címére kell küldjék automatikusan. Belépésnél fontos megjegyeznem, hogy a megadott e-mail címet írjuk be, ne a korábban megadott felhasználó nevet, mert valamilyen oknál fogva a kiírtak ellenére a felhasználó névvel nem lehet bejelentkezni. Bejelentkezést követően ez a felület fog várni minket. Jobb felül nagy zöld gombbal lehet elkezdeni a hirdetés feladást. Legelső hirdetésünk feladásakor meg fogja kérdezni tőlünk az oldal, hogy magánszemélyként vagy kereskedésként szeretnénk-e meghirdetni az autót. Ebben az esetben mi magánszemélyként folytatjuk a hirdetés feladást. A következő lépésként a jármű kategóriáját kell kiválasztanunk, esetünkben csak a személyi autó feladása lesz releváns. Megérkeztünk az adatok megadásához, a példaautónk esetünkben egy Skoda Fabia lesz, aszerint fogjuk tölteni az adatokat. Az adatok zöme leolvasható az eladni kívánt gépjármű forgalmi engedélyéről, ezt mindenképp érdemes magunkhoz venni az adatok feltöltésekor. Legelőször az autó évjáratát tudjuk megadni. Ezt követően a gépjármű gyártmányát és modelljét kell megadni, ha ezek megvannak, a típus felület is tölthetővé válik. A megfelelő típus kiválasztása fontos, hiszen ez alapján segít nekünk a használt autó oldala, és automatikusan kitölt pár olyan adatot, amely jellemző az adott típusra. Ezeket zölddel fogja jelezni az oldal, leellenőrizhetjük őket, de megbízható, így nem szükséges. A narancssárga csillagozott mezők kitöltésére figyeljünk, mert kötelező, ezeket töltsük ki az autónk jellemzői szerint. A nem csillagozott mezőket nem kötelező kitöltenünk, de ajánlott mindenképp, hogy a vevők számára több információ elérhető legyen az eladni kívánt autóról. Az alvásszámot is megadhatjuk, ez nagy segítség a vevő számára, hogy lekérdezhesse az autó előéletét, ha ezt megadjuk, nagyobb bizalommal fordulnak hozzánk. Itt, a következő fülnél, ami lényeges számunkra, a vételár megadása. A többit nem szükséges töltenünk magánszemélyként. Célszerű olyan árat adni, amely tartalmaz egy kis rugalmasságot, hiszen valószínű, hogy a vevő majd alkut szeretne kötni alacsonyabb áron. Lejjebb találhatunk egy kis csúsztatható gombot, melyet ha aktiválunk, az autó típusához megfelelően automatikusan kijelöl, vagy be is jelöl zöld-kék színnel pár olyan felszereltséget, amit biztosan tartalmaz, vagy tartalmazhat az adott típus. Ennek bejelölése is ajánlott. Bejelölést követően ellenőrizzük le, milyen felszereltségekkel rendelkezik az eladni kívánt autónk, és aszerint jelölgessük be a különböző cellákat. Az autóhoz leírást is adhatunk, ez egyéni preferenciától függ, hogy ki mit szeretne megosztani az autóról a vevővel. Gyakran kerülnek ide az autóról leírások, az autó múltja, vagy akár az eladás oka. Megyét, települést mindenképp szükséges megadni, megtekintési címet nem kötelező, ha valakinek adatvédelmi fenntartása volna. Telefonszám megadása is kötelező, ezen keresztül fognak a vevők érdeklődni. Beszédnyelvek kiválasztása nem kötelező, és nem is feltétlenül releváns. A hirdetés feladás folytatása gombra kattintva tovább lépünk a képek feltöltésének lépéséhez. A képeket érdemes telefonról fotózni, azokat rámenteni a gépre egy telefontöltőkábel segítségével, és ide behúzni azokat a kívánt fotókat, amivel meg szeretnénk hirdetni az autót. Lehetőség van lefotózott szervizkönyvet, állapotlapot, még akár a rendszám alapján lekérdezett gépjármű adatokat is, az utóbbit a vevő is le tudja kérni, így az nem jellemző, hogy feltöltésre kerülne. Tovább kattintva egy előképet kapunk a hirdetésről, ezt fogja látni a vevő is a használt autók böngészése során, ha rákattint a hirdetésünkre. Utolsó lépésünk, hogy a hirdetés feladása gombbal véglegesítsük a hirdetésünket. Remélem segítségül szolgált a videó, sikeres eladást kívánok!